visszatámadni miért? Nem még szálltál le? Ilyen közelről lőjél rá. Ki? Te még szálltál le? Szia! Szia! Ebben a szarmázában hol lehet az aksi szerinted? Messzibe. Vagy hátul a jobb oldalon a csomagtartóba, vagy az ülés alatt. Hátsó ülés alatt. Hello! Jeló, bazd meg! Hülye vagy? Próbáltam közel maradni, az a baj, tudod, hogy ez ilyen átbillenős, te fordulsz, átbillenős, vissza. Emberiség ellen itt minden. A VB-k. Vevő fején van? Jönnek le róla a hobzarottának. Kikönnyítjük. Jó, a motorerővel van. A magassági nem. Hát nem kell fullgázom. Ja, lehet, hogy most a magasságiban meg lelőtt. És az kell rá? Oldalra. Nincs magassági. Hát ragasszuk vissza. Repülj vele is. Egyébként van nálam ragasztó. Na, akkor ragasztok vissza. A kommandós Attila. Mit? Jakko. Most már van rajta egy pár darab, de még repül. Ugye így kell kikönnyíteni. Nem megy olyan nagy hatásfokkal. Addig még élvez ki ezeket a pillanatokat, Fezó. Hopp! Megint jöttek így közel? Gyere. Nagyon közel volt. Hát ez most már ott voltam csöved előtt. Várjál, jövök csak a szél. Szenved. Hú, mekkora villám volt, baszki. Legfeljebb nem műrepül vele. Fújj el a szél hátra. Ja, elment az oldalkormány, várjál. Sőt, a csűrő is. Ó, várjál. Jó, várjál, a létszónak kicsit beteg. Nem baj. Ennyi hangutál tőle. Nem megy az oldalkormány. Nem kell oldalra. Megvan a csűrő is szerintem. Jaj! De ne erre lőj! Fezó, és ezt még újraépíted? Ez simán. Semmi baja. Valami megállt. De légcsavar megy a rojtos lett, nézd meg! Azért szép így találatban.
Nem, megállt. Hát benne az. Ez honnan esett? Az nem lényeges. Kicsire Kanállal nem megoldottuk. A kanál az mindenki? Devőre vigyáztam arra, az nem kapott. Hát az. Azon nem látszik. Aksi se, motor se. Az úgy meghalt. Szervo? Szervo kapott volna? Nem tudom, mert úgy minden megállt. Úgy menjünk gőzbe. Bútoljunk újra egyet rajta. Addig attól is így. Hát jó van rajta, de hát attól nem. Nem lehet, hogy azért a szabályzó kapott találatot. Szabályzó. Olyan pontosan nem tudsz Hiba nincs vele. Meghalt, mert szeretett. Ez is bent van. Motorban nem ment. Nem is csipog. Várjál, nem is csipog, mi? Nem. Csipognia kéne. Aha. Hallod, itt ki van jövő valami? Ja, hát mondta 3. Ja, hát csak ki van ugorva. Ja, hát igaz, hogy lóga azért magassági már letörve. Az jó. Legalább stabil a gép. Stabil, mert fölveszi a időjárás formáját. Na, bútol ez. Légcsavar. Várjál innen. Ehhez belekapott a izé, mert lejött. Igen, a igen. Nem jó magas. Igen, Ja, de az előbb sem ment persze. Előbb sem ment. A magasság ez nem. Ez kicsit így beállít. Beállítjuk ki. Az nagyon sok lesz. Így jó. Jó, ezért le akarom fogadni. Az a légcsavar. Ugye szerintem ilyen lerakhatod a földre, aztán ott De szét. meg komolyan mondom, nem tudom, hogy hova lőjek vele, hogy leessen. Hova lőjek be Az alig lehet.